Boszniában, ha letérsz a jártótóról, és ezt a táblát látod, vedd komolyan. Nem egy közlekedési tábla. Szép jó reggelt mindenkinek! Elindultunk a Plitvice tavaktól vissza a tengerpart fele. Mai napra nincs pontos tervünk, addig gurulunk kelet felé a parton, ameddig bírjuk. Na, megérkeztünk Bosznia és Hercegovinába. Körülbelül 2-3 napot ülünk itt, megnézzük a Karvice vízesést és a Medjugorje zarándok helyét, amit épp Szityu javasolt. Nem, mint hogyha én olyan nagy szent lennék, csak túl sokat hallottam róla azért, hogy ha már itt vagyunk, hogy elmenjünk mellette, hát nem tehessük meg. És megnézzük. Megbillancsuk. Irány a Karvica vízesés, beengedtek a motorokkal, kedvesek voltak. Ez lenne a Karvica vízesés Bosznia-Hercegovinában. Elég masszív víztömeg zúdul le a hegyoldalon, vagy inkább szikla oldalon. Hasonló lehet látni a Plitvice tavaknál is, viszont szerintem ez sokkal nagyobb. Viszont az sokkal nagyobb területen fekszik. Pro és kontra, a belépő 3 euró, oda 20. Szóval ezt megéri meg átadni, hogy eljöztünk Boszniába. Na, rock and roll! Tábort vertünk a karnicai vízeséstől körülbelül 100 méterre. Azt hiszem harszik is a vízesés zúgása a mikrofonon keresztül. Szityu meg húzza a sátrat, az enyém nagyjából kész. Ha elmennek a helyiek, megpróbálok egy drónfelvételt készíteni az egész vízesésről. Remélem, hogy nem gond. Amúgy a Plitvice tavaknál egy idegenvezető megszólt, hogy nem engedett a drón, viszont nem látunk sehol egy táblát, úgyhogy én felküldtem.
gyors javítás. Sárvédő meg kicsit leszakadt. Két csavas vissza is teszünk erre, egy-kettő, nem nagy dolog. Szükség lenne két alátétre. Megkerül. Szükség lenne két alátétre, ami nekünk most nincs, de majd veszünk valahol. Medjugorjéban vagyunk, a templomnál lépésnek tisztelet folyik, úgyhogy nem megyünk be. Szitjóval annyira autisták vagyunk, hogy még abba se hiszünk. Na, ezt is megnéztük, nem a mi asztalunk. Benéztünk a templomba, épp hogy Isten tiszteletet filmezni nem lehetett. Be sem mentünk, szintén csak benéztünk az ablakon. Nem vagyunk lenyűgözve, és sőt. A kínai turistáknak tetszünk. Igen. Csak a turistáknak tetszett. Itt is volt egy csapat kínai. A kínaiak karekszemmel néztek, az itteniek pedig srékszemmel. Kb. Így volt, hogy Szittyú mondja, nem ülünk bele ebbe a képbe megint. Se baj, megyünk tovább Mostár felé. Hello! Mostár belvárosában vagyunk, a főteren. Mögöttem a épületen látszanak még a háborús összetűzéseknek a nyomai. Két óriási lyuk látunk a fal oldalán, tele vannak kisebb lyukakkal, golyújtott nyomokkal. Nagyjából az egész városban találhatók ilyen épületek, de ez kitűnik az egész közül. Azt tudni kell róla, hogy körülbelül 4 négyzetméteres átmérő lyuk van rajta, és az épület túloldaláról van lőve, ebbe az irányba hagyta el a lövedék az épületet. Nagyon kemény fegyverzetet használhattak itt egymás elleni legények. Még mindig Mostár utcán haladunk, közeledünk a hídhoz. Nagyon erősen érződik a török hatás ezen a részen. Rengeteg török motívum van, muzulmán motívum, és turista is mindig rengeteg. Épp harszik a mecsetből az ima, és ennyi. Na, kijutottunk a bazárból, menjünk vissza a motorokhoz. Rengeteg volt a turista emberülés volt arrafelé. De most már ülünk a motorokra, és egy kézműves adott egy térképet nekünk, amin Európa legnagyobb termálvízű forrása van, ahogy értettem. Körülbelül 10 kilométerre. Azt megnézzük.
Elhagytuk Mostart, megérkeztünk Blágályba. Hát ez lenne Blagály. A hegyből folyik az irdatlan mennyiségű víz. Azt mondják, Európa legnagyobb forrása ez. Én inkább azt mondom, hogy egy föld alatti folyó. Nem mondanám forrásnak. Turista itt is, rengeteg van, viszont fele annyi sem, mint benn Mostarban. De azért ez is sok.